Az igaz ember hite által él. Kegyelem nékünk és békesség Istentől, a mi atyánktól, és az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Szeretett gyülekezet, Isten iránti tiszteletből fennállva énekeljük a református himnuszunk 90. Zsoltárunk első versét. 90. Zsoltárunk így kezdődik: Te benned bíztunk elejétől fogva. Foglaljuk el helyünket, és folytassuk Isten tiszteletünket a Magyar Református Énekeskönyv 254. dicséretével. Énekeljük annak mind a 4 versét. Luther Márton énekez: Erős vár a mi Istenünk. Thank you.
Szeretett gyülekezet! Luther Márton énekét énekeltük, hiszen reformáció napja van. A hagyomány szerint 1517. október 31-én a wittenbergi vártemplom kapujára 95 pontot függesztett ki, és ebben a 95 pontban írt a bőjtről és a bűnbocsánatról. Hogy mi késztette arra őt, hogy ezt megtegye? Nyilván mindenki hallotta már és tudja, bizony abban az időben a római katolikus egyházban bűnbocsátó cédulákat árultak, és hogyha valaki valami Istennek nem tetszőt, valami bűnös dolgot követett el, hát akkor elment, megvette a bűnbocsátó cédulát, és nyugodt lehetett az ő lelki ismerete, hogy hát akkor az Úristennel rendben van. Az Úristennel ő rendezte a dolgát, mert cédula kifizetve, bűn megbocsátva. Márpedig Luther Márton a Bibliát olvasva, hát ezt sehol nem találta, nem is találhatta. A Bibliában azt találta, amely igével köszöntöttem a gyülekezetet, az igaz ember hite által él, vagy hitből él. De miért is keresgélte ő, és hogyan is találta ő meg ezt az igét? Nos úgy, hogy amikor 22 évesen beiratkozott az Erfurti Egyetem jogi karára, egy alkalommal, amikor ment vissza az egyetemre, nagy vihar kerekedett az úton. És hát olyan vihar volt, hogy villámlott, dörgött, és egy villám hozzá közel lévő fába csapott bele. Igen, megijedt, és ijedelmében úgy fohászkodott, hogy jaj, Uram Isten, hogyha megmenekülök ebből a viharból, akkor szerzetesnek állok. Hát nyilván nagyon megijedhetett, de gondolom, hogyha az ő helyében lettünk volna, mi se jártunk volna különbül. És amikor a vihar elmúlt, akkor megkönnyebbült, hogy hát jó van, akkor mégiscsak megtartott az Úristen, úgyhogy mehetek tovább. Úgy se hallotta senki a fogadalmamat, és egy hangot hallott, hogy de én igen. Így aztán mégiscsak beállt szerzetesnek. De nem csak ezért olvasta ő az írást, mert hát mégiscsak egy szerzetesnek illő, hanem mert rendkívül foglalkoztatta az a kérdés, hogy mi lenne, hogyha ő hirtelen meghalna. Hova kerülne? Különösen azután, hogy egy barátja hirtelen elhalálozott. Mi lenne vele? Hiszen akkor nincs ideje meggyónni, és nincs ideje az utolsó kenetet fölvenni. Akkor hova fog kerülni? Csak nem a pokolba. Oda nem szerette. De hogy kerülhetne akkor a mennybe? És ez igencsak bántotta, igencsak foglalkoztatta, és igencsak kereste erre a kérdést, és amikor szerzetesként a rendfőnök egy Bibliát adott a kezébe, és azt szorgalmasan olvasva megtalálta ezt az igét, hogy az igaz ember hitből él, vagy hite által él, fordítástól függően, akkor értette meg, hogy ha hisz az Úristenben, ha hisz az Úr Jézus Krisztusban, akkor nem kell félnie. Akkor ő a mennybe fog jutni. És azért emeltem ki ezeket az eseményeket, mert úgy gondolom, hogy ezek legalább annyira fontosak, mint az, hogy ki helyezte azt a bizonyos 95 tételt a wittenbergi vártemplom kapujára. Mert ha ő nem keresi az Urat, és nem nyílik meg előtte az ige, és nem lesz élő hitű emberré, akkor lehet, hogy elfogadja azt, hogy most az ő egyházában ez a rendelkezés, hogy tessék hirdetni a bűnbocsátó cédulákat,
mégiscsak valahogy jobbítsák meg az útjukat az emberek, és az életüket, és lehet, hogy nem lett volna reformáció. De lett. De lett, mert az ige megnyílt előtte, és megnyílt a szíve az ige előtt, és mondjam így, személyes kapcsolatot talált az Úrral. És úgy gondolom, hogy ez volt a titka a reformáció elindulásának, mert amikor egy élő hitű ember vall az ő hitéről, arra felkapják a fejüket az emberek. És talán ezért is volt, hogy mentek, és egyre többen hallgatták őt. Aztán, amit hallottak, az ige hirdetéseket, tovább mondták, mert megfogta őket, megérintette őket. Mert érezték, hogy Luther Márton valahogy másképp beszél. Meg van győződve arról, amiről beszél. És hogy valahol ott áll az Isten talán mellette, vagy mögötte, de mindenképpen ott van a szívében a Szentlélek által, és úgy beszél. És azért aztán egyre inkább terjedt az ő híre, vagy inkább a tanításai. És így fogalmazunk, hogy az ő tanításai miközben valójában a Szentírásból vette ezeket. Az Úr üzenete, az Úr tanításai ezek, csak ő jó szolgája és jó eszköze volt az ő urának. És aztán, ahogy terjedtek ezek a tanítások, bizony, hogy nem maradtak azok Wittenberg határain belül, de még ország határokon belül sem. Eljutott az Franciaországba, Calvin Jánoshoz is, és bizony, Calvin is átadta a szívét. És akkor, amikor már nem volt olyan nagyon jó dolog ezt az új hitet vallani, mert aztán a pápa nem fogadta el Luther Mártonnak a tanításait, hogy így mondjam, és arra szerette volna rávenni, hogy vonja vissza ezeket, ő viszont nem volt hajlandó. Azt mondta, hogy itt állok, másként nem tehetek a Wormsi Birodalmi Gyűlésen. Szóval, mivel ő nem vonta vissza ezeket a tanokat, kiátkozta. Ez azt jelentette, hogy kiközösítették. Abban az időben valaki vagy római katolikus volt, vagy nem tartozott sehova, a közösséghez sem. Hát így indult útjára a reformáció, és hát éppen ezért, mert más volt, mint amit addig hallottak az emberek, mások voltak ezek az igehirdetések. Most ezért bizony egyre többen lettek Luther követői, illetve Svájcban majd később Calvin követői. Azaz lettek luteránusok, vagy ahogy ma nevezzük őket, evangélikusok, meg lettek kálvinisták, azaz reformátusok. És az előbb úgy fogalmaztam, hogy túl a határokon túl jutottak ezek a tanok és tanítások. Az Istennek élő igéje. Így aztán vonzotta más országokból is oda a tanulni vágyókat, és bizony mentek sokan tanulni Wittenbergbe is, hallgatni Luther Mártont is. Aztán, mikor elvégezték ott a felsőbb iskolákat, ezek a tanítványok hazajöttek a maguk országába, hozták az új tudást, és hozták az új hitet is. És úgy jutott el erre a vidékre is a reformáció. De abban az időben kicsit másképp hangzott egy-egy református vagy evangélikus szívvel énekelt ének. Miért hangzott ez másképp? Hát, mert nem mindig az orgona kísérte ezeket az énekeket, ha
hanem bizony volt, amikor hegedű. És amikor a reformációra készülve, reformációra gondolva, ezt így megértettem, hogy eszembe juttatta az Úristen, arra gondoltam, hogy mi lenne, ha egy kicsit úgy hegedű kísérettel hallgatnánk meg, hallanának egykori éneket, az egyik reformátornak, Sztáray Mihálynak az énekeit. És ezért megkerestem Mihalovics Zsolt tanár urat, hogy legyen ebben segítségemre. Hegedüljön ő, és a zenekarának tagjai játszanak egy kicsit nekünk, hogy hadd képzeljük el, milyen lehetett, amikor az őseink énekelték ugyanezeket az énekeket. Úgyhogy kérem a zenekar tagjait. És akkor én majd most a régi énekeskönyvből fogom énekelni a sztárai énekeket. A régi énekeskönyvből a 255-et, és ez, hogyha odafigyelünk a szövegére, akkor mindjárt megértjük, hogy ez tényleg ez csak szívvel és lélekkel lehet és hitből lehet énekelni, és mit is tanított Sztáray ezen a vidéken? Hogy már korán reggel lehet dicsérni az Urat, hogy jó az Úristen dicsérni, és ha így kezdi valaki a napját, teljesen más lesz, mintha ez kimarad. No hát akkor hallgassuk meg nek a Sztáray éneknek a verseit, a Bogyisztói zenekar kíséretével. Amen.
sikla, ő ad nagy erősséget, ő ad nagy erőt. Na de hát miért is kellett erő? Azért, mert nem egyszerű kor volt az, amikor Sztáray Mihály járta Tolnát, Baranyát, mert a török hódoltságban, török időkben bizony nem könnyű megmaradni. Sőt, úgy tudtak megmaradni sokan, hogy elbújtak a nádasokba. És Sztáray Mihály a hegedűjével járta Tolnát, Baranyát, gyalogolt egy-egy nap, 25-30 kilométert, megállt, elkezdett hegedülni. Jó erős hangja volt, és jó erős, gyönyörű férfi hangján zengett az ének, és hát persze, hogy akkor előbújtak a magyar hangra, magyar szóra, magyar zenére, a hegedű gyönyörű hangjára, a nádasból az emberek, és aztán ő meghirdette nekik az Isten igéjét. Énekelve, muzsikálva, prédikálva, és tartotta bennük a lelket. Különleges szolgálat volt, amit végzett, 100 gyülekezetet hozott létre abban az időben ilyen módon, és a bogyiszlói gyülekezet, a református gyülekezetnek is, hát valahol akkor ott lett köze a reformációhoz. És hát, ahogy hallottuk ezt az éneket, egy-egy ilyen ének az akár, hogy úgy mondjam, egy kisebb prédikációval is felér, sőt, egy kisebb prédikáció. Úgyhogy, ha az ember ebből erőt tud meríteni, akkor a következő csak az lesz, hogy hálát ad. És akkor nézzük meg egy másik Sztáray éneket. Ez így kezdődik, hála adásunkban rólad emlékezünk.
Ez egy gyönyörű imádság is. És szeretettel ajánlom, hogy így vegyük kezünkbe az énekeskönyvet, vagy így is vegyük kezünkbe az énekeskönyvet, hogy olvassuk imádságként ezeket az énekeket, mert bizony a Szentírás tanításai alapján íródtak ezek. Szóval, ahogy mondottam, az 1500-as évek közepén, mivel Sztárai Tolnál lett lelkész, aztán pedig Szegedi Kis István is, Szegedi Kis Istvánt Sztárai szentelte pappá, és Tolna igen közel van, így nagy valószínűséggel, így írják a krónikák, Tolnával egy időben vette be Bogyiszló is ezt az új vallást, és lett reformátussá. Hát, ilyen régiségünk van nekünk, és hogy akkor még egy énekkel adózzunk az ősöknek, nézzük meg, hogy hogyan dicséri Sztárai az Urat, hiszen azt mondja, hogy mindenkoron áldom az én Uramat. Köszönöm szépen. Úgy gondolom, hogy igen különleges dolog az énekeinket így hallgatni. És úgy hallottuk, hogy azt írta le, azt fogalmazta meg Sztárai Mihály, hogy én mikoron Istenhez kiáltottam, kegyelmesen tőlem meghallgattattam. Hát ezért imádkozzunk mi is, bennünket is ugyanígy meghallgat. Így hát hajtsuk meg fejünket, és imádkozzunk,
De hadd legyen ez az imádság is most egy kicsit rendhagyó, mert Szegedi Kis István énekét fogom felolvasni imádság gyanánt. Tehát emeljük fel szívünket az Úrhoz. Jövel, Szentlélek Isten, tarts meg minket igédben. Ne légyünk sötétségben, maradjunk igaz hitben. Szenteld meg mi szívünket, világosítsd el minket, hogy érthessük igédet, mi édes mesterünket. Adj isteni félelmet, és bizonyos értelmet, igéddel taníts minket, gerjeszt fel mi szívünket, vigasztald meg elménket, mindenben segíts minket, öregbítsed hitünket, távoztassad bűnünket, hogy téged az Atyával és az ő szent fiával dicsérhessünk mindnyájan a fényes mennyországban. Amen. Amit szeretnék, hogyha megértenénk a reformátorok gondolkodásából, hogy íme ők ebben a hatalmas távlatban gondolkodtak, hogy nem csak földi élet van, hanem van annak folytatása is, és nem mindegy, hogy milyen annak folytatása. És ők tudtak ekkora hatalmas tág perspektívába gondolkodni, és ezzel nézni ezt a mindenséget. És talán pontosan ezért, mert ezt hitték, és ezt élték. Ezért volt ennyire, mondjam így, sikere a reformációnak. Mert bizony abban a korban Magyarország lakosságának 90%-a protestánsá lett. Aztán nehéz idők jöttek, mert hát tény, hogy a katolikus egyház nem akarta elengedni elvesztett híveit, és következett az ellenreformáció időszaka Magyarországon egészen a türelmi rendeletig 1781-ig tartott, és hát azok nem voltak egyszerű és könnyű idők, amikor rendeletekkel, üldözéssel, gályarabsággal, hát bizony ilyen módon próbálták visszatéríteni, visszakényszeríteni az úgymond hitüket, elhagyókat. Akik protestánssá lettek, reformátussá vagy evangélikussá. Azt nem értették talán meg, hogy itt nem az a lényeg első renden, hogy ilyen vallás vagy olyan vallás, hanem hogy ebben az új vallásban az élő hitet találták meg. Az élő Krisztust találták meg. És ez vonzotta az embereket. Az élő Krisztus. És akit egyszer megragad az élő hit, az csak így tud gondolkodni, ahogy aztán Pál apostoltól is halljuk a Timóteushoz írott második levélből, annak első fejezetéből, a harmadik versből. Tudnélik, hogy hálát adok az Istennek, akinek őseimhez hasonlóan tiszta lelkiismerettel szolgálok, amikor szüntelenül éjjel és nappal megemlékezem rólad könyörgéseimben. Tehát amikor reformációról beszélünk, és a reformációra emlékezünk, akkor ne csak régmúlt eseményekre gondoljunk, ne csak régmúlt eseményeket emlegessünk fel, hanem ettől több legyen az, amit mi megélünk, és pedig talán kezdjük úgy, ahogy itt az apostoltól hallottuk, hogy adjunk mi is hálát. Ne csak emlékezünk, hanem hálát adjunk.
De miért is adunk hálát? Hát a reformáció napján a reformátor ősökért, a reformátorok felismeréseiért, és azokért, akik tényleg szó szerint az őseink voltak, és ezt az új hitet elfogadták. Talán nem tudjuk őket, talán a családfánkat nem tudjuk már így felkutatni, és egészen odáig visszamenően, de hát mégiscsak kellett legyenek, hiszen másképp mi nem lennénk ma reformátusok. Igen, hálát adjunk Istennek őértük. És próbáljuk megkeresni, hogy vajon valóban mi volt az, ami őket erre az útra rávitte, mi fogta meg őket? Mitől másabb ez a vallás a többitől? Keressük meg, hogy ismerjük meg még jobban a magunk vallását, és hogy ne csak vallásos emberek legyünk, hanem hogy hívő emberekké váljunk. Pál apostol így mondja, hogy az őseim, azokért hálás vagyok, hogy az őseim is már az Isten szolgái voltak. És hát ő úgy gondolkodik, hogy visszamegy, mondja így a kezdet kezdetéig. Ábrahám, Izsák, Jákob istene, az az ő istene. És azt szolgálta, ezt az Isten szolgálta, egészen addig, amíg aztán a damaszkuszi úton Krisztus őt meg nem szólította. És onnan kezdve Krisztus követőjeként szolgálta az atyát. Igen, hálát adok az Istennek, akinek őseimhez hasonlóan tiszta lelkiismerettel szolgálok. Őseimhez hasonlóan. No hát hadd legyen ez a mai reformációra való emlékezésünkben, reformációs ünneplésünkben egy nagyon-nagyon fontos üzenet. Hogy úgy gondoljunk az őseinkre, hogy ők szolgálták az Istent. És legyen kérdésé a mi számunkra, hogy mi hozzájuk hasonlóan szolgáljuk az Istent. Mert az igazi református az, aki szolgálja az Istent. Nem akarok senkit bántani, de ezt nem mindenki gondolja végig. A legtöbben úgy gondolják, hogy attól leszek református, hogy annak kereszteltek. És körülbelül ezzel befejezi. Illetve vannak, akiket azért a család mégiscsak elvezet odáig, hogy na jó, azért konfirmáljon a gyerek, mert mégiscsak, amikor kereszteltük, megfogadtuk, de utána megint csak az következik, hogy hát akkor én már tovább léptem a hit útján, már konfirmáltam, és akkor ezzel rendben van az ügyem Istennel. Nem elég. Még tovább kell lépni. Szolgálni kell az Istent, eljutni odáig, hogy szolgálni az Istent. De ez mit jelent? Nem kevesebbet, mint azt, hogy élő kapcsolatot kell kiépítsek, kialakítsak az Úristennel, beszélő viszonyba kerüljek vele, és aztán amit tőle tanulok, amit megértek tőle, amit megértek az írott igéből, azt adjam tovább, azt mondjam tovább. Mert akkor marad meg az én hitem is. Mert akkor tudok megmaradni én is a hit útján. És akkor fogok a mennybe jutni, mert csak a megtartott hittel lehet mennybe jutni. És mert a hitemet nem csak azért kaptam, hogy én elmondhassam magamról, hogy én hiszek, a hitemet azért is kaptam, hogy tovább adjam, hogy mások is higgyenek, hogy ne csak én kerüljek a mennyországba, hanem a másik ember is. Nem csak mi kerüljünk, ne csak mi, hanem a szeretteink is. Ne csak a szeretteink, hanem még a rokonaink is. Ne csak a rokonaink, még a barátaink is. Ha komolyan veszi az ember a maga református hitét, akkor ezt igyekszik így megélni, hogy másokat is bejuttasson a mennybe.
Az apostol itt azt mondta, hogy tiszta lelki ismerettel szolgálom az Istent. De jó, amikor valaki tiszta lelki ismeretű tud lenni. De hát ki tud tiszta lelki ismeretű lenni? Hát van olyan, aki semmi hibát nem vétett, semmi rosszat nem követett el, semmi bűne nincs, semmi vétke nincs. Nincs. De ha valaki Krisztushoz megy, megnyitja a szívét, megmutatja neki életét, akkor tudja kérni azt is tőle, hogy ami nem jó benne, ami nem helyén való, ami nem Istennek tetsző, azt vegye el, vegye ki, tisztítsa meg a szívét és az életét. Könnyítsen végre az ő lelki ismeretén. Igen, tiszta lelki ismeretűvé tud tenni bennünket a mi Urunk Jézus Krisztus. Nos, élünk-e ezzel a lehetőséggel? Nem fogja ezt a lehetőséget ránk erőltetni az Isten soha. Senkit nem kényszerít arra, hogy higgyen. De ajánlja ezt a lehetőséget. Senkit nem fog oda kényszeríteni a Krisztus keresztjéhez. De adja ezt a lehetőséget. Mert igen, meg akar tisztítani. Tiszta életűvé akar tenni, tiszta lelküvé, tiszta gondolkodásúvá. Miért? Hogy mennybe juthassunk. Nos, hálát ad az Istennek az apostol, hogy szolgálhatja miképpen az ősei, és ezzel a tiszta lelkiismerettel. Nos, ezt tették a reformátorok is. Ők is tisztogatták az emberek hitét, hirdették az evangéliumot. Luther, Calvin, Sztárai, Szegedi Kis István, de még sorolhatnánk a többieket is. Huszár Gál, Mélius Juhász Péter, vagy éppen Károli Gáspár, a Biblia fordítónk. Mert ők maguk miután megtalálták az üdvösség útját, mindenképpen szerették volna, hogy mások is azt megtalálják. Így hát visszatértek a gyökerekhez, a Szentíráshoz, és vitték az örömhírt. És hogyan mutatja még meg az apostol, hogy megéli a hitét? Azt mondja, hogy nem csak, hogy szolgálja az Isten, tehát megy, hirdeti az igét, hanem szüntelenül éjjel és nappal megemlékezem rólad könyörgésemben. Igen, a hit ez erről szól, hogy akkor a szívembe az Úristen mellett helyet kap a másik ember. És nem magamnak élek, hanem az Úristennek és fele barátomnak. Mert szeretem az Urat, az én Istenemet, teljes szívemből, teljes lelkemből, teljes elmémből és teljes erőmből, és szeretem fele barátomat, mint magamat. És ha úgy szeretem a fele barátomat, mint magamat, hát akkor nem csak azt szeretném, hogy nekem üdvösségem legyen, hanem azt, hogy neki is. Így akkor a szolgáló életet hadd egészítsem ki, az Isten szolgálata, ez íme ilyen módon az ember szolgálata is. És hát hordozza az apostol az ifjú Timóteust, mert hát ő is az Úr szolgája lett, és ő is járja a hit útját. De jó lenne ilyen ifjú Timóteusoknak lennünk. De jó lenne bizonyos értelemben Pál apostoloknak lennünk. Igen, menni, hirdetni az igét, és egymást imádságban hordozni. Nem élünk mi sem könnyű időket. Igen, azért is, mert járványhelyzet van,
most már tessék a negyedik hullám, és most már egyre több a fertőzött, egyre több a beteg, és egyre jobban belefáradtunk már ebbe, hogy most már a negyedik hullám is itt van. Volt, aki kérdezte, hogy vajon lesz-e még ötödik, meg hatodik, ki tudja. Már elegem van, mondja. Mindenki ebben megfáradt és belefáradt. Hát a nehéz időkben honnan merítsünk erőt? Hát az Úrtól, az igéből, és imádságból. És abból, hogy egymást hordozzuk imádságban. Mert olyan sokat tud jelenteni az, amikor tudom, hogy valaki értem imádkozik. Amikor esetleg már nekem nincs erőm, amikor már megfogyatkozik esetleg a hitem, vagy megrendül egy kicsit a hitem, amikor megerőtlenedek, és nem vagyok az, aki voltam tegnap vagy tegnap előtt, de valaki értem imádkozik. És akkor ez a tudat talpra tud állítani, vagy meg tud tartani. Tulajdonképpen úgy is fogalmazhatok, hogy szükség lenne ma is reformációra. Szükség lenne ma is arra, hogy élő hithez jussunk. Hogy a Szentíráshoz visszatérjünk. De hát most 2021-et írunk. Miért kellene reformáció? Elkezdtem olvasni Máté evangéliumát kicsit másképp, mint szoktam. Azt néztem meg, hogy vajon mennyire cselekszem meg, mennyire élem meg azt, amit találok ott az írásban. És aztán szomorúan jöttem rá arra, hogy hát van még ebben egy kis hiányosságom. Ugye mindjárt Máté evangéliumának az elején ott van Jézus születésének története. Ott van például József, aki amikor megtudja, hogy Mária várandós, ahelyett, hogy megbeszélni ezt az atyával, és rábízná ennek a helyzetnek a megoldását, titokban maga akarja megoldani ezt a helyzetet. És akkor rájöttem, hogy nem vagyok különb Józseftől. Hányszor teszem én is ezt? Hogy ahelyett, hogy egy-egy helyzetet, ami nekem nehéz, az Isten elé vinném, hát próbálom magam megoldani. Szükségem lenne reformációra, amikor így cselekszem mindenképpen. Szükségem lenne visszatérni a Szentíráshoz, mert ezt jelenti a reformáció. Igen. Aztán tovább olvasva, amikor Isten szól neki, hogy ne bocsásd el Máriát, akkor nem bocsátja el. Engedelmeskedik Isten parancsának. Vagy a napkeleti bölcsek, amikor szól nekik is az Isten, hogy ne azon az úton menjenek vissza, ne menjenek Heródeshez. Más úton mennek haza. Elgondolkodtam, hát mégiscsak kell nekem a reformáció. Hát amikor szól az Isten, s értem, amit mond, nem mindig mozdulok én azonnal. Van, amikor azt mondom holnap, van, amikor keresem a kifogásokat. No hát akkor, milyen úton járok én? Milyen úton járunk mi, amikor nem az Isten parancsát töltjük be. És ott vannak a napkeleti bölcsek, amikor Jézust keresik kitartóan. És elgondolkodtam, hát keresem én Jézust ilyen kitartóan? Vagy neki-neki futok, aztán ha találom, jó, ha nem, akkor feladom. Ugye mégiscsak kell a reformáció? És amikor olvassuk, hogy örvendenek a napkeleti bölcsek Jézus születésének, akkor megint csak pirultam. Hát örvendek én neki ennyire,
tudok én tiszta szívből igazán örvendezni annak, hogy van megváltom, van Úr Jézusom, van Krisztusom, vagy csak úgy magától értetődőnek veszem. Arról nem is beszélve, hogy vannak, akik ezt nem is veszik komolyan, nem is hiszik. És hát odaadom-e teljesen a szívemet az Úr Jézusnak? Nagyon sokszor csak úgy felibe harmadába. Egy kicsit hiszek, egy kicsit nem. Egy kicsit keresem őt, egy kicsit nem. Amikor szükségem van rá, akkor megkeresem, amikor nincs szükségem, akkor el vagyok nélküle is, nem? Nem így szoktuk? Hát nincs szükségünk ma is reformációra, dehogy nincs. És hosszú még a sor, de hadd ne folytassam. Nem csak Máté evangéliumát lehet így végignézni, hanem a többi evangéliumot, a leveleket, sőt az egész Szentírást. Hogy is élek én? Ha állandó kapcsolatban az Úrral, akkor jó, akkor rendben van, akkor a keskeny utat járom, a hit útját, akkor legyen nyugodt az én lelkem, a mennyországban lesz részem. De ha nem, nos, ha nem, akkor ma is szükség van reformációra, visszatérésre a Szentíráshoz. Ma is szükség van arra, hogy elővegyem naponként, hogy olvassam, hogy gondolkodjak rajta, és hogy próbáljam beépíteni az életembe azt, amit megértettem. Hadd mondjam azt, reformátusnak lenni valójában egy életforma. És tulajdonképpen minden nap reformáció kéne legyen. Éppen ezért. Tehát nem akkor ünnepelünk jól, hogyha csak emlékezünk, ha esetleg fel tudjuk mondani Luther Márton életrajzától kezdve, Kálvin János életrajzán át a magyar reformátorokat és az összes akkori történelmi esemény. Attól műveltek vagyunk, de még nem hívők. Tovább kell lépni és megkeresni azt, ami ezeket a reformátorokat vitte. Vitte tovább a hit útján. És ez lehetett a titka annak, hogy az őseink átadták szívüket, életüket, és vállaltak küzdelmet, vállaltak üldöztetést, vagy éppen gályarabságot, vagy egyéb hátrányos megkülönböztetést. Csak nem akarták ezt a hitet hagyni, mert ez a hit megelevenítette őket, élővé tette őket. Szívből kívánom, hogy ilyen élő hitű emberek legyünk. Nem csak mi, reformátusok, hanem római katolikus testvéreink épp úgy. Mert igazából a vallásnak így van értelme. Ha az nem csak vallás, hanem a vallásban megtaláljuk a hitet, megtaláljuk benne az Atyát, a Fiút, a Szent Lelket, és velük együtt élünk, egyé válva velük. Hát adjon az Úristen hitünknek megújulást és növekedést, így több mint 500 évvel a reformáció után. Amen. Hajtsuk meg fejünket és imádkozzunk. Mennyei Atyánk, jó szívvel gondolunk vissza
őseinkre, azokra mindenképpen, akikre büszkék tudunk lenni. Mert valami nagy tettet vittek véghez, vagy mert, ahogy mondani szoktuk, nevet szereztek maguknak, vagy mert valakiké váltak egy közösségben. De hadd értsük meg, hogy igazából azért legyünk inkább hálásak, mert megtartották a hitet. Mert engedtek az Isten hívásának, engedtek az Isten szavának, és ahogy tanácsolja az írás, nem kizárólag a maguk feje után akartak menni, és nem csak a maguk értelmére támaszkodtak, hanem engedtek a szónak, az Isten hívó szavának. És megértették, hogy táplálniuk kell a lelküket naponként az ige szavával, és megértették, hogy csak ha így élnek, akkor lesz igazi a földi életük, és akkor lesz jó folytatása annak. Hát segíts, Atyánk, bennünket, hogy ne legyünk rosszabbak a mi őseinknél. Hogy forduljunk mi is feléd, és kapaszkodjunk beléd a hit kezeivel, hogy ne csukjuk be a mi fülünket a te hangod előtt, s a mi szívünket a te szavad előtt, és a mi értelmünket a te üzeneted előtt. Hogy tudjad átmosni a mi életünket, tudjad megtisztítani, és tudjad teljessé tenni. Ó, segíts, hogy igen, reggel tudjuk a kegyelmedet hirdetni, ahogy hallottuk az énekből. Hogy igen, tudjunk mindenkor hála adással élni. Hogy tudjunk megmaradni az örökké valóság számára. Így kérünk hát, vezess bennünket. És vezess azért is, hogy ezt a hitet tudjuk átadni a következő nemzedékeknek. Mert nem szeretnénk azt megélni, hogy mi bebocsátást nyerünk a mennyek országába, ők pedig nem. Ezért is kérünk, segíts bennünket, lelkeddel vezess bennünket, tégy bölcsé bennünket. Ezért kérünk, hallgass meg imádságunkat. Amen. Fennállva mondjuk el a mi Urunktól, Jézus Krisztustól tanult imádságot. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert ilyen az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. Énekeljük el nemzeti imádságunkat, a himnuszt. Thank you.
Vegyük Istennek áldását. Áldjon meg téged az Úr, és őrizzen meg téged. Világosítsa meg az Úr az ő orcáját te rajtad, és könyörüljön te rajtad. Fordítsa az Úr az ő orcáját te reád, és adjon békességet néked. Amen. Foglaljuk el helyünket, hallgassuk meg a hirdetéseket. Hirdetem, ha az Úristen megtart bennünket és élünk, akkor holnap, november 1-én, kint a református temetőben, a ravatalozónál, halottak napja alkalmából tartunk Isten tiszteletet. Szintén holnap szekszárdi református templomban lesz a szekszárdi madrigál kórusnak hangversenye, szeretettel hívnak bennünket is. A hirdető táblán megnézhetjük a plakáton a részleteket. Kedden 6 órától bibliaórát tartunk. Csütörtökön, pénteken, szombaton 5 órától bűnbánati előkészítő Isten tiszteletet tartunk, mert jövő vasárnap megterítjük az Úrnak asztalát új bor ünnepe alkalmából. Szombaton a presbiter testvérekkel presbiter konferenciára megyünk Duna-Szentgyörgyre, 9 órára kell oda érkeznünk, így hát, ha jól gondolom, olyan 8:45-kor legkésőbb el kell indulnunk. És akkor hadd mondjam az alkalmak után, hirdetném még nem csak a gyülekezeti alkalmakat, hanem hirdetném azt is, hogy november 12-én 6:30-tól Paksra várnak bennünket, a paksi gyülekezet vár szeretettel dicsőítő koncertet szerveznek. És november 13-án, akkor pedig a Bogyiszlói Hagyományőrző Egyesületnek lesz a jubileumi rendezvénye, melyre szeretettel várnak mindenkit. A plakátot szintén a hirdető táblán látni lehet, és hálásan köszönjük, hogy most úgy jöttek ide erre az alkalomra, hogy beöltöztek a gyönyörű bogyiszlói viseletbe, és így éltetik tovább a hagyományokat, és így örvendeztetnek meg bennünket is ezzel a sok szépséggel. Köszönjük szépen, hogy eljöttek. És hirdetném továbbá, hogy lehet most már rendelni bibliaolvasó kalauzt, Calvin kalendáriumot és falinaptárt. Szíveskedjenek a testvérek szólni, hogy ki miből hány darabot kér, hogy aztán tudjam a rendelést leadni. Lehet az új énekeskönyv árát is befizetni, még nem kapjuk meg most hamarosan, mert az első 10 000 példány elfogyott. Most megrendelték az utánnyomást, de hát nincsen minden anyaga meg a nyomdáknak, és kicsit későbbre ígérik decemberre az új énekeskönyve, de addig össze tudjuk gyűjteni az énekeskönyv árát. És akkor utoljára hagytam, de nem utolsó sorban, nagyon köszönöm a bogyiszlói zenekar tagjainak, hogy a kérésemet meghallgatták, és eljöttek, és megelevenítették ezeket a régi énekeket. Mihálovics Zsolt hegedűn játszott, Orsós Zoltán brácsán és Molnár János nagybőgön, és szeretném megköszönni ezt egy kis jelképes ajándékkal. Nagyon köszönjük, hogy ilyen különlegessé varázsolták ezt a mai alkalmat. Fogadják szeretettel. Köszönjük szépen. És van belerejtve egy kis ige is,
azt is szeretettel adjuk lelki épülésükre. És akkor zárjuk Isten tiszteletünket a 370. dicséretünkkel. A 370. dicséretünk így kezdődik: Úr Isten, csak néked éneklek, ki volna más, te hozzád fogható. Áldás, békességet, áldott vasárnapot kívánok!